Sziasztok, én Rexmester vagyok, és ez itt a Minecraft sorozatom második része, amelyben... pont itt, csak egy ilyet. Szóval amelyben, ugye, az előző részben elkezdtük ezt az egész sorozatot, és lejöttem ide egy bányába, beesteltett, és sütögetek, és minden. És kisült a steak, és eszek. És most már nem vagyok annyira éhes. És mindig este van, hogy hol a szóljár, azt nem tudom. És ellenséges mobok vannak, és arra gondoltam, hogy már álljunk tovább, hogyha már úgyis így. Este van, de mindegy. Mehetünk egy karddal a kezünkbe azért. Szörnyek a közelben nincsenek, amint látom. Egy pók, úristen mennyi szörny van. Jó, azért van egy pár, de szívem is alig van. 3 csontás... Mi vagyok? 4 csontvászkapás és easy vagyok. Te jó Isten! Van egy ötletem. Na az az ötletem, hogy elindulok hajózni valamerre. Ja, tényleg nincs hangjátékon. Mondjuk az nem baj, mert úgyis zenei aláfestés lesz. És van 2 bőrünk, vagy bőröm. Úgy gondoltam, hogy menjünk tovább, keressünk egy szigetet. Amúgy spawnpointokat fogok rakni, nem tudom mennyire csalás, meg olyan spawnpointokat mondjuk, hogy ott a bánya, és akkor egyből oda teleportálhatók. Az nem tudom mennyire csalás, szerintem valamennyire igen, de... Azért elnézést. Ahogy ott írja az izénél a koordinátákat, 2200. Hát azért... Ja. Ott egy sziget. Úristen, mennyi barátságos élőlény. Úristen. Itt a hajó. Gyerünk. Öljünk barátságos állatokat. Ja, ezek nyulak! Mennyi? Fogjunk vacsorát. És meghalt. Ebből lehet amúgy bőrt csinálni a nyúlbőrből. Mennyi nyúl? Akkor is, hogyha ezek nem mondjuk ló vagy ló, meg tudja nincs. Mennyi nyúl akkor is? Te jó Isten! Addig fogok így futkarozni, még el nem fogy a kajám. Kurva anyátokat, de... Na, az olyan vicces, amikor éppen tudsz irányítani, például PlayStation-on tök jó nyulakat vadászni, mert simán elkapod őket. Gyere, állítettek köcsög. Kell a kajád? Vagy a húsod, vagy mi az? Nem tudod be. Mindjárt megdudtam. Csinálok egy lyukat. Csapd át. El vagy kapva. Mi volt nálad? Nyúl. Combszerű. Akadnál meg a havon. És nem akadt meg. De megakadt. Ó, hogy szakadt volna rád egy valami. Ez az! Megöltem, és nem adott semmit, csak XP-t se. Jó, van nálam 2 izé. Mehetünk tovább.
Egy nyugodtan a nyúlvadászatom. Ott egy hegy. Ezt nem kellett volna meglátnom, már olyan elképzeléseim vannak. Jú, de szép. Már elképzeltem dolgokat, hogy ott lesz a házam, vagy valami. És itt is van egy csomó állat. Fogány nyúlak ezek. Szuci nyúl lesz. Ha nem nyúl lesz, akkor bemondom videóba, hogy az, hogy pici nyuszi. Ha nem nyúl lesz. Vagy mi ez, egy kecske. Nem tudom miért pont azt mondom, hogy pici nyuszi, de... És ha nem lesz itt semmilyen állat, akkor mi van? Tudod ez? És pici nyuszi! Tessék, bemondtam videóba, hogy pici nyuszi. Állj már meg. Hello? Mennyi bőröm van nekem? 4 darab. Hoho. Csuka. Na, majdnem lesz egy teljes szettem. Gyűjtögetek amúgy. Gyűjtögető életmódot élek. Az ott az nyulak. Aha, azok nyulak. Ez az. Szedek kukoricát. Kukoricát, ez kaktusz. Jó van. Szóval szedek kaktuszt. Szedek cukinádat. Na, így. Cukornád, az fontos igazából, mert abból lehet majd enchantoló cuccot csinálni, vagy hát könyvet. Kéne találni egy falut. Amúgy ez a második rész, és már majdnem minden nyersanyagom, hát nem úgy, hogy ércek, hanem ilyen kaktusz, mondjuk már tök kéne, meg dinnye, meg kakóba, de azért már van sok dolgom. Mondjuk répa, és hiányzik meg, de azért van már dolgom. Nyuszik. Sejtettem, hogy... egy pigi. Egy árva pigi. Azaz disznó. Azaz, az fog következni. Horrorisztikus dolog. Rácsap 2 egy disznóra, és meghalhatna. Gyere, rád buszítom Poseidon villámát. Vagy Poseidon, a Zeus. Poseidon. Manapság félrebeszélek. Milyen szép textúrája a homoknak, azt még nem is láttam. Hogy nem láttam egy homokot, hogyha én végigvittem ebbe a textúrába egy mopot? Hát egyáltalán házam. Csak láttam, akkor nem figyeltem annyira. Szerintem. Tudod, láttam már ilyen zét. Csak akkor nem emlékszem, vagy nem figyeltem, vagy valami volt. Arra gondoltam. Csirkék. Ide kéne valahova építeni a házat, olyan na jó. Van egy ötletem, mielőtt még nagyon meghalnék. Mielőtt még meghalnék, raktam egy spawn pointot ide. Ugye el kell nem szokásom. Mennyi csirek? Egy árva csirek. És nyuszik. Rohadt nyuszik. De kell is lehetne őket könnyen kapni, nem, hogy futykároznak. Na, az az ötletem támad, hogy kéne kő. Ez nem ötlet, ez egy feltevés, hogy jó lenne, ha volna kövem. Na de nincsen, de majd mindjárt szerzek, hogyha megölöm ezt a... Na szóval szerzek először is követ, ez egy nagyon jó dolog lenne. Szerintem most nem szedem ki. És pont eltölt a cselekmény, és a facselekmény. Nincsen több facselekményem. Ja, eltölt a másik, akkor jó. Mindjárt mindenem eltörik. 2 van, nem tudtam, hogy nem vettem fel. Ebből a nézben még nem lesz meg a ház, viszont
Ide fogom építeni a sivatagos területet, méghozzá oda. Leteszek egy ilyen jelzőt. Mondjuk egy ilyet, meg leteszek egy ilyet, meg csinálok egy baltát, meg csinálok egy ládát. Ebbe belerakom a cuccokat és sütök kaját. Ne dögöljek éhen. Ládában most semmit sem rakok, és vágok olyan fát, és arra gondoltam, hogy olyan fából fogom csinálni a házat, ami ott van fent. Pontosan fenyőfának hívják, úgyhogy jó, ez egy kút. Várjunk csak. Oda még ettem a kaját. Az lávató. Érdemes egyetlen de menni, azt megnézem, hogy vagy egy falu, de... Mert most akkor mi van? Falu vagy mi? Nincs ilyen nagyító térkép, tehát ilyen nagyon nagy térkép. Sivatagi templom lenne? Igen! Találtam egy sivatagi templomot, emberek. Tökéletes. Szóval találtam egy sivatagi templomot, emberek, a második részben. Már is. Szokásos lejutási módszerem, vagy igen, módszerre valakinek például. Már is egy sivatagi templomot találtunk. Ilyet még alig találtam amúgy ilyen. Vagy alig találtam Pocket Editionbe. Vigyázni kell, mert olyan üzét kapsz a seggedbe, hogy aztán te is nézel egyet. Kiütjük. Mi van ebben? Ezt tüntessük el egy időre. Arany az van benne. Jó, ezt kiüthetjük. Abban mi van? Ott szélen semmi. Arany ugyanúgy. Meg csontok. Ezt is kiüthetjük. Jaj, ebbe sincsen semmi oldal. Ebbe van csont, meg rohadt hús. És ebbe ennyi van. Mi ez? Ennek, hogy találtam még 4 gyémántot. Viszont ennek a videónak itt lenne vége. Sziasztok!